Sziasztok! Ti szeretitek a stíriai metéltet? Én nagyon, viszont még soha nem csináltam, csak is kizárólag étteremben ettem, és azt is már 1000 éve, vagy esetleg kifőzdében lehetett kapni, és úgy döntöttem, hogy a mai napon megpróbálom én is megcsinálni itthon. Nem túl bonyolult, de nem is a legegyszerűbb túrós desszert, szerintem legalábbis, főleg, hogy a leírást, amit néztem, ez egy hosszabb folyamat, tehát nem csak egy egyszerű túrogombócot csinál az ember, ez egy kicsit tovább eltart, viszont szeretném ezt kipróbálni, hisz nagyon szeretem, és mivel nem nagyon lehet máshol enni, éttermekben vagy hasonló, ezért kénytelen vagyok ugye magam megcsinálni. Szóval, hogyha érdekel titeket, hogy ez egy sikeres videó lesz-e a végén, vagy sem, akkor tartsatok velem mindenképpen, lássunk is neki! Amint azt az évfordulós videómban is mondtam, szeretnék a következő időszakban több olyan étellel is kísérletezni, vagy hát kipróbálni, megcsinálni itthon saját magam, amit ugye nagyon szeretek, de ugye még soha nem csináltam, és úgy döntöttem, hogy akkor kezdem egy olyannal, amit meg is említettem a videómban, a stíriai metélt, amit nem tudom, hogy amúgy ti mennyire szoktatok otthon csinálni, vagy egyáltalán ismeritek-e, mert van, aki nem is annyira ismeri ugye ezt az édességet, és már csak emiatt is furdalt a kíváncsiság, hogy ez most tényleg mennyire bonyolult lesz elkészíteni. Na de elég a felvezetőből. Nem titok, hogy a Street Kitchennek a receptjét fogom most erre használni, többet néztem, és ugye ennél éreztem azt, hogy ez a legkomfortosabb talán, viszont ez is azért nagyon sok lépésből áll. Ugye hosszú is ez az egész recept, mert ugye meg kell várni dolgokat, hogy ugye összeálljanak, kihűljenek, de ebből remélhetőleg ti csak egy rövidebb verziót láttok majd. Úgyhogy most azzal kezdem, hogy összeállítom első körben ezt a túrós masszát. Az az érdekes, hogy nem azt írja, hogy hány gram lisztre van szükség, hanem az evőkanalat, ami számomra ugye azért nehézség, mert most lehet, hogy nekem ennyi egy evőkanál, de valakinek kevesebb, úgyhogy ez egy kicsit ilyen trükkös. Na de most be is fejezem a beszédet, mert számolni kell, hogy hányat rakok ide. Direkt nem mondom most így útközben, hogy miből mennyit rakok, mert mondom, tényleg a receptet követem teljes mértékben, hisz ugye tényleg semmi elképzelésem nincsen, vagy nincsen saját receptem erről, ugye. Oké. Azt hiszem, a masszában akkor most itt minden benne van, úgyhogy összekeverem alaposan, és akkor utána itt egy ilyen lisztes deszkán kell egy kicsit megforgatni, és utána félre rakni, pihenni. Nem rossz. Feltételezem, hogy ilyen cipó állaga kell legyen, ugye ezt írták, hogy az akkor valami ilyesmi. A következő lépés, hogy ezt a krémet majd, amiben meg kell forgatni a túrót, azt az első részét összeállítom, mert ott is várni kell, hogy az kihűljön, és utána lehet folytatni. Úgyhogy most itt elpakolok, és akkor azzal folytatjuk. És akkor kell a tej, amit fel kell majd melegíteni, mielőtt hozzáadom.
Tehát konkrétan azt írja, hogy forró tejjel, úgyhogy most ezt megmelegítjük a mikróban. Jó, a vaj felolvadt, úgyhogy mehet hozzá a liszt, meg a tej. Ezt lehet szebben is beleöntettem volna, de gyorsan akartam, mert elkezdett nagyon sercegni. És utána megy még hozzá egy-két alapanyag, és aztán meg kell várni, hogy ez kihűljön, hogy ugye a tojást is hozzá lehessen adni. Inkább erre váltottam, hogy biztos, hogy csomómentes legyen. Hát ez az a sütés, amikor lesz egy jó pár mosogatni való. Jó, szerintem ez most már jó, és akkor kezdem a porcukorral. Picit addig visszavettem itten, hogy nehogy odaégjen. Elkeverjük. Tejföl. Vaníliás cukor. Közben tényleg így kapkodok a fejemmel, hogy mi az, amit már raktam bele, és mi az, amit még nem. Szóval adjuk hozzá a porcukrot, vaníliás cukrot, tejfölt, csipet só, és még egy kevés citromhéj. Csak hogy már ne nagyon a fehér részét kaparjam, tudom. Az egyetlen dolog, amit nem rakok bele, az a mazsola, mert szerintem a mazsola az bűn a szőlő ellen. A szőlőből bort kell csinálni. De nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, hogy ti szeretitek-e a mazsolát vagy sem, mert szerintem ez is olyan, hogy valaki imádja, van, aki utálja. Megeszem, hogyha vendégségben megyünk és valaki rakott bele, de én, ha olyan étel van étteremben, nem választom meg magamnak, itthon semmi olyat nem csinálok, amiben van mazsola. Jó, szerintem ez most így jó, és akkor most ez az, amit meg kell várni, hogy kihűljön, és csak utána lehet folytatni a következő lépéseket, úgyhogy amíg ez hűl, addig takarítok egyet.
Na, kicsit rendet raktam, úgyhogy most 4 tojást ketté választok, mert külön kell felverni a fehér részét, illetve a sárgáját majd a kihűlt masszához hozzáadni. Arról nem is beszélve, hogy nem csak a mosatlan gyűlik össze, de ilyenkor vagy, nem tudom, 6 konyharuhát biztos, hogy elhasználok. Na, akkor itt van a fehérje, a sárgáját, azt majd hozzá kell keverni, azt nem írja, hogy fel kellene verni, úgyhogy azt hagyom úgy, viszont most már tojásokra nem lesz szükség. Közben ezt átöntöttem egy másik edénybe, hogy gyorsabban hűljön, de most már alakulunk, úgyhogy nekiállok kigyúrni ezt a túrós masszát, és utána kifőzni a forró vízben. Hát most nem is tudom, lehet, hogy ezt egyszer félbe kell vágjam, mert hogy ilyen fél centi vastagra kell kigyúrni, és ahhoz szerintem ez a deszka kevés. Hát sok erőt nem kell ugye kifejteni, mert azért ez ugye puha nagyon. Csak nem akarom ugye, hogy oda ragadjon. Kb. Ennyi, mert túl vékonyra se akarom. Hát én ezt így képzelem el, hogy kb. Ilyen vastag kis csikokat vágunk. És akkor ugye ezeket még kisebbre. Aztán meglátjuk, hogy ebből mi lesz. Mindig úgy vagyok vele, a végén az ízek legyenek jók, azt most, hogy néz ki, így elsőre már kit érdekel, főleg, hogy most nem várok vendégeket, szóval ha rossz lesz, akkor csak ti látjátok, és nem a vendégek. Szóval picit széjjel szedem. Nem annyira érzem, hogy mekkorára kellene ezt vágni. Na mindegy, haladunk. Fogalmam sincs. Kb. Ekkorára? Gondolom. Jó. Szerintem jó lesz ez. Ilyenkor inkább az ember csak azt sajnálja, hogy ugye főleg a túró, meg tojás, meg ezek, hogy nem olcsó már, és akkor ha elrontom, akkor meg kidobtam egy pár ezer forintot a ablakon. Igen, jobban, a következőnél jobban be kell lisztezni az alját. Szétszedtem mindent. Ez ugye még csak az első adag túró, mert ugye itt van még mindig a másik, de ezt majd csak akkor gyúrom ki, hogyha ezt az adagot ki is főztem, hogy mert nem férnék el egyszerűen, vagy legalábbis nekem nincs erre helyem. Nincsen egyrészt hatalmas gyúródeszkám, nem is baj, mert azt se tudnám hova rakjam. Szóval forjon fel a víz, és akkor ezt elkezdjük kifőzni. És már ide készítettem egy, nem tudom, 90. edényt. Ebben hideg víz van, mert majd amit felfort, vagy hát feljött a víz tetejére, azt át kell ide rakni, hogy lehűljön. Úgyhogy már szépen bugyogunk, úgyhogy mindjárt mennek is bele a túródarabkák. Ugye ez a folyamat, ez olyan, mintha túrógombócot csinálnék, csak macerásabb. Nem rakok bele többet, hogy legyen helyük. És akkor megvárjuk, még feljönnek. Jó, hát most már ezt a pár szemet már belerakom. Oké, egy a földre is leesett, ne foglalkozzatok vele.
Jó. Ezt most le is kapcsoltam, mert ugye most még kigyúrom a másik adagot. Na hát ezt a második adagot már sokkal szebben vágtam fel, mert kicsit bátrabb voltam a liszttel, úgyhogy így most tényleg ilyen szebb kis darabkák lettek. Hát én most ennél kisebbre nem fogom ezeket vágni. Gondolom, hogy kb. Valami hasonló méretűre van szükség. Hát a méretek nem mindenhol egyformák, de nem baj. Kihűlt végre a krém, úgyhogy keverjük bele a tojássárgáját. Nem írja azt, hogy a tojássárgáját előtte esetleg verjem fel habosra, úgyhogy én csak beleöntöm ebbe a masszába, és itt így jól elkeverem. Talán elérkeztünk ahhoz a fázishoz, hogy összekeverhetek mindent egy edénybe. A recept azt írja, hogy egy ilyen 20x33-as edényre van szükség, de nekem pont olyan méretűm nincsen, tehát ez azt hiszem, hogy is van? Ez 30x22-es. Feltételezem, hogy jó lesz, úgyhogy azt gondolom, hogy bele fog férni. Szóval először ezt ugye mind össze kell keverni, és az a nagy helyzet van, hogy szerintem erről először ugye leöntöm a vizet, és ezt keverem bele, vagy hogy van a sorrend? Először ugye a krémet a tojás fehérjével összekeverem, és utána mehet bele a túró, úgyhogy most leszűröm erről a vizet. Masszát belerakjuk a tojás fehérjébe. És a túrót ide belerakom. Óvatosan. Jaj. Úgy csúsznak. Kancsóm, ez tökéletes erre az adagra. Jó, és akkor megvárjuk ugye, hogy a sütő felmelegedjen, és megy be 45 percre. Amíg ez a süti sül, addig én iszom egy kávét. Amíg megiszom a kis kávémat, közben megy a háttérben a mosogatógép, a mosógép, meg a sütő. Addig gondoltam, megosztok veletek így pár gondolatot, hogy miért is szeretném elindítani ezt a sorozatot a csatornámon. Ugye ez alatt a sorozat alatt ezt a kísérletezős videót értem, amiről ugye beszéltem az évfordulós videómban is. És ez a mai nap, ez egy nagyon jó példa erre, hogy annyira fárasztó is, de jól fárasztó, hogy a komfortzónámon kívül vagyok, hogy folyamatosan ugye egyrészt figyelnem kell a receptet, hisz ugye tényleg nem mindegy, hogy milyen sorrendben jön, főleg egy ilyen sütinél, hogy úgymond megterhelő is, de úgy jó érzéssel is tölt el, hisz ugye annyira kíváncsi vagyok, hogy ebből szó szerint mi fog kisülni. Fogalmam sincs, hogy úgy tudod, egyben marad-e, szépen lehet-e majd szelni, szépen lehet-e kiszedni, mert én azt gondolom, hogy ízben jók lesznek, amik benne vannak, csak a végén lehet, hogy kanalazni kell, és nem tudom szépen kiszelni, vagy úgy tényleg az állagára kíváncsi vagyok, meg hát úgy egyben az ízére is, mert azért már én is nagyon régen ettem, és tényleg azt gondolom, hogy ez egy olyan sütemény, amit azért nem minden nap csinál az ember. Hát főleg most, hogy így belegondolok, nézem az időt, hogy 1,5 óra volt, míg összeállítottam, és ugye ebben viszonylag sok idő ment el azzal, hogy vártam ugye, hogy kihűljön ez a krém. Na most itt biztos lehetne trükköket alkalmazni, hogy nem tudom, 8-szor átöntöm egy másik edénybe, vagy
jégágyra teszem, de nekem nincsen jegem, szóval egyszer öntöttem csak át, és így is azért vártam egy fél órát, hogy úgy egy olyan állapotra kerüljön, hőmérséklet szempontjából, hogy ugye belemerjem rakni a tojás sárgáját, hogy ne rántottát készítsek. Szóval ilyen szempontból azért ez hosszú. Tehát másfél óra volt csak az, hogy elkészítettem, és én azt gondolom, hogy a videózás az nem nagyon zavart most már ezen a szinten. És akkor még 45 percet ugye benne van, tehát hogy ez nem egy olyan dolog, amit csak így meggondolod, hogy van itthon túró, mit csináljak, akkor elég valószínű, hogy inkább túrógombócnak állsz neki, mint hogy ennek a sütinek, vagy bármilyen más túrós desszertnek igazából, de bízom benne, hogy ez a jó pár óra, amit most erre szántam, ez jól fog kisülni, úgyhogy izgatottan várom, és én azért szeretném ezt a sorozatot csinálni, hogy egyrészt buzdítsalak titeket is, hogyha esetleg vannak dolgok, amiknek úgy érzed, hogy nincsen értelme nekiállni, mert hogy macera, de közben meg lehet, hogy tök nagy öröm lesz a végén, hogyha jól sikerül. Szerintem ezek az érzések azok, amik legalábbis engem nagyon motiválnak. Úgyhogy ezért is szeretném csinálni, hogy titeket is motiváljalak meg, hogy magamat kihívások elé tegyem, és most itt tényleg azt hiszem, hogy egy kicsit mentálisan azért lefáradtam, mert ugye nagyon figyeltem, hogy akkor merre, miből mennyit, milyen sorrendben, még hogyha most így a videóban ugye ez rövid lesz, mert nem 2 órás videó lesz remélhetőleg, az úgy rövidebbnek tűnik, és hogy ugye ez az, amit ugye videókban is ugye látsz, hogy minden olyan egyszerű, és akkor a végén, amikor nekiállsz, akkor azért mégsem az. És amúgy erre is reflektálnék, hogy például a TikTokot is ugye azért nem annyira szeretem, mert ott is olyan gyorsan történnek ugye a dolgok, ugye egyrészt ugye az ilyen short, ilyen rövid tartalmak vannak ugye csak ott fent, és ugye követni alig lehet, 80-szor meg kell nézned, hogy akkor most mi is történt pontosan, meg ott is csak azt érzem, hogy mindenki csak az ilyen egyszerű, gyors. Tehát, hogy mindig ez, hogy egyszerű és gyors. Tehát értitek, úgyhogy nekem ez így mentálisan is azt gondolom, hogy egy kicsit úgy felfrissít, még hogyha most úgy fáradtnak is érzem magam, és a kávé az nagyon jól esik. Na de szerintem eleget beszéltem már, lassan meg is sül a süti, úgyhogy jelentkezem, amint elkészült. Jaj, hát ez csodálatosan néz ki, de az a baj, hogy most ismételten várnunk kell, mert meg kell várni azért, hogy egy kicsit kihűljön, hát most legalább egy fél órát hagyom így egy kicsit, és utána mindenképpen még egy picit langyosan megkóstoljuk. Eljött az igazság pillanata, kóstoljuk meg, az illata fantasztikus, úgyhogy bízom benne, hogy ízre is ilyen lesz. Hát az első szeretet mindig a legnehezebb kiszedni, de adunk neki egy esélyt. Hát nem csodálatos. Egy kicsi porcukrot szórok rá, hogy úgy szebben nézzen ki, és akkor meg is kóstoljuk. Kóstoljuk meg. Még egy nagyon picit langyos. Nagyon jó. Amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy lehet, hogy akár édesebb is lehetne, de közben meg pont jól esik, hogy nem olyan tömény cukormennyiség van benne, ezáltal ugye nem annyira édes, de nagyon jó, finom lágy, és tényleg ez, hogy ezt így egy kicsit langyosan eszi az ember, ez úgy még jobb, mint egy túrógombócot is ugye általában inkább melegen eszik az ember. Hát, ez jól sikerült. Nem tudom, ti mit gondoltok? Csináltatok-e már ilyet? Szeretitek-e vagy sem?
Írjátok meg kommentben, és hogyha tetszett a videó, és szeretnétek hasonlót látni, ahol így kísérletezek, és új dolgokat próbálok ki, legalábbis ami számomra új, és teszem magam kihívások elé, akkor mindenképpen lájkoljátok, írjátok meg kommentben, és addig is, hogyha nem szeretnél lemaradni videókról a jövőben, és még nem vagy feliratkozva, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!